Amikor itthon már deresek a hajnalok, Ciprus szigetét még langyos meleggel árasztja el a kelő nap. A tengervizében még november elején is megmártózhat a turista, nem hidegebb a víz, mint a Balaton augusztusban. Mintha a teremtő jó kedvében alkotta volna a teknős béka alakú szigetet. Igaz, utána egy kicsit megbánhatta bőkezőségét, mert lakóinak a történelem során meglehetősen zaklatott évezredekben volt részük. Szinte soha nem voltak a maguk urai, idegen hatalmakhoz kellett igazodniuk. De a ciprusiak azt mondják, akit szeret az Isten, azt próbára teszi. A 10 Magyarország területű, a Földközi-tenger keleti végén Törökország ázsiai partjaitól mindössze 63 kilométerre található földdarab, a történelem során stratégiai szerepet töltött be, gazdasága vonzó volt a mohó hatalmak számára. Ciprus egykor a Földközi-tenger teljes partvidékét benépesítő ókori világ egyik központja volt. Kikötőiben gályák százai ringatóztak, tele értékes áruval, kereskedői révén városai gazdagok voltak, de általában helytartók uralkodtak a szigetlakók felett. Ciprus mostoha sorsa a mai napig nem szűnt meg. Miután a britek 1960-ban elhagyták a szigetet, nem következett be a várva várt független aranykor annak ellenére, hogy ezt az angolok, törökök és görögök szerződésben garantálták. Mind jobban felerősödött a szélsőségesek hangja. A görög tábornokok az anyaországgal való egyesítést követelték. Ez 1974-ben Makarios érsekelnök megbuktatásához vezetett. Az angolok nem akartak beavatkozni. Törökország veszélyben látta a török nemzetiséget, és elfoglalta a sziget északi részét, területének 37%-át. 180 000 görög menekült északról délre, míg a görög területet 45 000 török hagyta el. A szigetet a mai napig, de remélhetőleg már nem sokáig, kettévágja az ENSZ által ellenőrzött zöld vonal, amely városokon, üdülőtelepeken halad át, teljesen néptelen kísértett zónákat alakítva ki. A kettészakadt ország görög fele a rendkívül alacsony, mindössze 4,5%-os adójóvoltából a befektetők paradicsoma lett, miközben a turisták is felfedezték. Eközben északon szinte megállt az idő. Az ENSZ elítélte Törökországot a katonai megszállás miatt, és gazdasági blokádot hirdetett. Emiatt a korábban fejlettebb északi régió ipara elsorvadt, a csupán Törökország által elismert Ciprusi Török Köztársaságot gyakorlatilag az anyaország tartotta el. Mindaz azonban, amilyen mindennapi életben teher, az odaérkező vendég számára élmény lehet. Néhány éve nyugat-európai turisták felfedezték a szinte érintetlen, gyönyörű török rivierát, a Földközi-tenger ázsiai partvidékét. Az idegenforgalmi szempontból is elkényeztetett gazdagok unni kezdték a tökéletes komfortot nyújtó, ám zsúfolt olasz-görög üdülőhelyeket. A kietlen anatóliai vidék, ahol 100 kilométereket utazhat valaki, hogy az európai vendéglátás nyomaira bukkanjon, csodálatos természeti élményeket, lenyűgöző antik műemlékeket találhat. Ezen a sikeren felbuzdulva, Észak-Ciprus vezetői igyekeznek a sziget északi felével is megismertetni a turistákat. Ciprus nagyszerű éghajlata, az év 365 napjából 340-en kisüt a nap, rendkívül gazdag múlttal párosul. Ha a sziget bármely pontján megbolygatják a földet, szinte biztos, hogy találnak valami régészeti leletet. Mindehhez az északi részen még olyan érintetlenség is párosul, amilyet a múlt századi hóbortos angolok érezhettek, akik antik emlékek után kutattak a szigeten. A minden igényt kielégítő, kényelmes szállodából olyan műemlékeket, történelmi emlékhelyeket látogathat, amelyek nagyon jó állapotban vészelték át a viharos évszázadokat, és mentesek a tolakodó árusoktól, valamint a mindent elárasztó turistahadaktól. Mivel itt a romokat pusztító téli fagy ismeretlen, a faragott kövek egyetlen ellensége a szél, amely furcsa mintákat váj a nem túl kemény homokkőbe. Ahogyan térben bejárjuk Észak-Ciprust, úgy időben is utazunk, hiszen évezredek tárulnak fel előttünk. Az ember nyomának első emlékei még a Krisztus előtti 6. évezredre tehetők. Több helyen felfedezhetőek az újkori települések méhkasszerű házainak maradványai, illetve azok rekonstruált változatai. Ezek egykori építői valóban a méhekhez hasonló szorgalommal hordták össze a köveket. Aztán több mint 5000 éve felfedezték a szigeten a rézércet, amely a kőkorszak után igazi stratégiai cikknek számított.
A görögök számára is ezért volt elsősorban fontos, a szigetet Küprosznak hívták, ugyanúgy, mint a Rezet. Ma zömében kopárhegyek borítják a szigetet, pedig régen hatalmas erdők zöldeltek. A híres cédrusokból hajók épültek. A fáraóknak is rézben és fában kellett leróni az adót, ahogyan sok más hódító hatalomnak. A hódítók, föníciaiak, asszírok, perzsák, egyiptomiak, görögök, rómaiak, keresztesek, johanniták, frankok, genovaiak, velenceiek, törökök, britek első részének csekély nyoma maradt a szigeten, igazán jelentős emlékeket először görögök hagytak maguk után. A legenda szerint a Trójából hazatérő ahályok néhány csoportja megtelepedett a szigeten, több várost is alapítottak, így Teukroszt, Kiferászt, Kiréniát. Romjaiban a legszebb az észak-ciprusi Famagusta mellett található Salamis, amelynek gyönyörű márványoszlopai, színháza és gimnáziuma ma is ámulatba ejti az utazót. Ezek az építmények azonban már a római időkben keletkeztek, de egyértelmű görög hatásra utalnak. A szobrok torzóként is csodálatosak, a fehér márványból mintha belső fény áradna. Nagyszerű szobrászok voltak a görögök, a legenda szerint volt olyan szobor, amit leláncoltak, nehogy életre kelve elinduljon. Az ókori görögök úgy hitték, hogy Ciprus partjainál emelkedett ki a tengerből Afrodité, a szépség és a szerelem istennője. A legenda szerint Zeusz villámától érintett tengerhabjaiból született, és kagylóhéjon hajózott Küprosz szigetére. A helybeliek szerint Ciprus szigetén született Homérosz is, aki Trója elestét és a leleményes Odüsszeusz kalandos útját olyan szépen megénekelte. Akkor alapította Salamis városát Salamis szigetének a királyfia, akit nem engedett haza az apja, mivel nem mentette meg az öngyilkosságtól féltestvérét, Ájászt. Halálának oka hiúsága volt, nem bírta elviselni azt a szégyent, hogy nem ő lett a trójai háború hőse. Kevés helye van a világnak, ahol a turista 3000 éves mozaik mintás márványkövezeten sétálhat a szabad ég alatt, miközben a közeli Bozótban, a még feltáratlan területen faragott kövek, oszlopok hevernek a földön. Majdnem ilyennek láthatták ezeket a romokat a múlt század utazói is, bár nekik még teljesebb kép jutott. A Szuezi csatorna építésekor a vidéket kőbányának tekintették, és a faragott köveket folyamatosan szállították a vízi út építéséhez. Ekkor tűnt el a gazdag kikötőváros Famagusta 365 templomának az öme is. Amik ma megmaradtak, talán tucatnyi, romjaikban is csodálatot ébresztenek. De ne fussunk ennyire előre. A sziget nyugati oldalán egy meredek sziklakúp áll, rajta egy régi királyi kastély romjai. Ez Vuni. Ma már nem tudjuk, hogy ki lakta az egykori kastélyt, amelynek 3 szintjén 137 szoba volt. Oly régen élte virágkorát, hogy már Krisztus előtt 400-ban leégett, romjai azóta dacolnak az idővel. A kutatások szerint egy perzsa barát uralkodó emeltette Szoli megfélemlítésére. Szoli a szomszédvár volt, a nagy rivális. Most egy szép görög színház uralja Szoli helyét, nem messze tőle egy keresztény bazilika romjai késztetik megállásra az utazót. Vajon mi döntötte romba ezeket a nagyszerű épületeket? A háborúk, az ellenség vandálpusztítása, majd a magára hagyottság? Bizonyára ezek, de megtették hatásukat a földrengések is. A történelmi időkben sokat szenvedett a sziget a természeti csapásoktól. Krisztus előtt 17-ben romba döntötte Pafoszt, az akkori fővárost. Augustus a régi pompájába építette újjá. Ugyancsak megemlítik a történeti források, hogy Krisztus után 332-ben és rá 10 évre ugyancsak pusztító földrengések rázták meg a szigetet. Ezek a pusztítások a római időkben következtek be. Róma Krisztus előtt 58-ban foglalta el a szigetet. Leghíresebb helytartója Cicero volt, a híres szónok. Julius Cézár Kleopátrának ajándékozta, aki Antoniusnak adta. Tőle Augustus szerezte meg, aki aztán a földrengés után újjáépítette. Ezek az idők örökre átformálták a világot, a kereszténységet adták az emberiségnek. Ciprus szigetén született Szent Barnabás apostol, sírja, amely fölé egy viszonylag új mauzóleumot emeltek, Famagusta közelében híres zarándokhely. Krisztus halála után 45-47 környékén Pál apostollal jött téríteni a szigetre.
Pafosz egyik külső negyedében egy bizánci templom mellett ma is mutogatnak egy márványoszlopot, amelyhez kötözve Pálnak 39 korbácsütést kellett elviselnie. Barnabással még kegyetlenebb volt szigete. Szalamis zsidó közössége elfogta, bíró elé hurcolta, majd meg sem várva az ítéletet, a város kapuja előtt megkövezte. Sírja hosszú időn át ismeretlen volt, majd az 5. században egy helyen érthetetlen csodák történtek. Szalamis püspökének, Antemius érseknek álmában megjelent az apostol és megmagyarázta, hogy ott a sír helye. Amint a sírt meglelték, a szent mellén egy pergament találtak Máté evangéliumával, amelyet saját kezével írt. Az érsek a szent relikviát és az evangéliumot Konstantinápolyba vitte, ahol Zenón császár kiváltságokkal halmozta el. Ciprus mindenkori érseke pásztorbot helyett jogart tarthat a kezében, bíborszínű palástot viselhet, és nevét vörös tintával írhatja le. Krisztus után 395-ben szétszakadt a római birodalom. Ekkor a kereszténység már államvallás volt. Ciprus látszólag független lett, de az 1054-es nagy egyházszakadást követően Konstantinápoly fennhatóságát ismerte el, vagyis ortodox lett. Így érte meg az 1192-es évet. Előtte azonban a 7.-10. század között a szaracénok, ismertebb nevükön az arabok többször kirabolták a sziget gazdag kolostorait, templomait. A lakosság száma a vízterhes időkben jelentősen csökkent. Nehéz idők voltak a ciprusiak számára a keresztes háborúk, amikor gyülekezőhelynek használták Európa kalandvágyó férfiai, de jó részüket nevezhetnénk közönséges kalandornak is. Az 1192-es hadjárat során a sziget királya, Komnenos Izsák, aki valójában csak Bizánc helytartója volt, foglyul ejtette a Szentföldre igyekvő oroszlánszívű Richárd angol király menyasszonyát, Berengária navarrai hercegnőt. Történelmi távlatból szemlélve az esetet ezt nagyon rosszul tette, mert a hirtelen haragú angol bosszúból elfoglalta a szigetet. A királyt elfogadta, és élete végéig fogva tartotta, miközben Ciprust eladta az ispotályos lovagrendnek. Nekik azonban nem kellett, így Richárd továbbadta Lusignáni Guido jeruzsálemi királynak. Az emlékek alapján ez volt a sziget aranykora. Girnétől vagy Kiréniától néhány kilométerre egy kis faluban található a francia gótika, romjaiban is csodálatos alkotása Bella Pais, a gyönyörű béke temploma és kolostora. Az apátságot 1206-ban alapították. A romok között járva megértjük a kissé hatásvadász mondást, az építészet a gótikában ért fel a csúcsára, azóta csak hanyatlik. Látva a kecses ablakokat, elhisszük a másik közhelyet, az építészet megfagyott zene. Frank hatás érződik a nikóziai és a famagusztai katedrálison is, amelyek ma mecsetként szolgálnak. A famagusztai katedrálisban elrejtve, de az avatott szemtől nem elzárva található az utolsó püspök síremléke. Európai ember számára furcsák a gótikus templomok fehérre meszelt falai, a mecsetté alakításnak gyakran a díszes ólomüvegek is áldozatul estek. A frank Lusignan királyok igazi feudális hatalmat alakítottak ki a szigeten, akkor épült Szent Hilarion vára, amely romjaiban is lenyűgöző. Walt Disney híres rajzfilmjében ezt vette mintául Hófehérke várához. A szinte függőleges sziklákba vájt lépcsőkön még ma is embert próbáló feladat a felsővárba feljutni. Hasonlóan szép a kantarai vár. Ezeket a várakat hihetetlen nehézségek árán építették, elsősorban a muszlimoktól tartva. Szent Hilarion sokkal korábban élt, mint amikor a vár az aranykorát élte, Krisztus után a 6. században. Szíriai remete volt, aki megunva rajongó híveinek tolakodó érdeklődését, állandó kíséretét, eljött a Kirénia feletti hegyekben, ahol egy barlangban 5 évet töltött. Emlékére a 10. században bizánci templomot, majd kolostort emeltek. A luzinánok ezt alakították erőddé 1228-ban. A 3-as erődítmény bevehetetlen volt, hiszen ha az ostromlók az alsóvárat elfoglalták volna, a védők feljebb húzódhattak a középső, majd a felsőbe. A királyi család a nyarait töltötte az égbe nyúló falak között. Egyszer még a fekete halál elől is ide menekültek. Jól számoltak, mert miközben a sziget lakosságának 1/3 elpusztult,
A királyi családot elkerülte a pest is. A keresztes hadjáratok idején Barbarossa Frigyes unokája árulás révén elfoglalta a várat, de nem sok örömet elt benne. 2 év után elvonult a szigetről. Nem kevésbé vadregényes a kantarai vár. A meredek, sziklás hegytetőre épült várba menekült Komnenos Izsák, miután konfliktusba keveredett oroszlán szívű Richárddal. Fogolyként halt meg néhány év múlva. Egyébként nem túl távoli rokonságban volt az Árpád-házi királyokkal, nagybátyja Komnenos Mánuel bizánci császár nagyapja Szent László királyunk volt. Közel 200 évig uralkodtak a luzinánok a szigeten, ezt az időszakot frank korszaknak is nevezzük. Az ő kezük munkája a sziget középkori emlékeinek zöme. A frankokat belső marakodások után Genova, majd rövid idő múlva Velence fennhatósága követte. A velencei emlékek közül a leghíresebb a Famagusztai vár, amelyet Otello várának is hívnak. Shakespeare híres drámájában ugyanis a féltékeny velencei mór Ciprus egy meg nem nevezett kikötővárosában élt. Mivel a Famagusztai várban gyakran feltűnik Velence védőszentjének, Szent Márknak a jelképe, az oroszlán, ez lett Otello vára. Kétségtelen, hogy az erődöt más védművekkel és templomokkal együtt valóban a velenceiek építették. Minden dicsőség elmúlik egyszer, a velencei fennhatóságnak is vége szakadt. Jöttek a törökök, akik egyévi iszonyú ostrom után elfoglalták a szigetet nagy vérfürdőt rendezve. A törökök a szép gótikus templomokat mecsetté alakították, tornyukat lebontották, helyükre aránytalanul kis minaret került. A szigetet megszálló török csapatok katonái leszerelve a szigeten földet kaptak, családot alapítottak. A közigazgatás török volt, a szigetet a nikóziai pasa kormányozta. A törökök 300 év után engedélyezték az ortodox vallás gyakorlását. Az érseket nem csak az egyház fejének, de a ciprusi görögök vezetőjének is tartották. Egyszer azonban a török uralomnak is vége szakadt. 1878-ban az egykor félelmetes török birodalom súlyos vereséget szenvedett az oroszoktól. Ekkor a Porta titkos megállapodást kötött a britekkel, hogy a berlini béketárgyaláson Anglia Törökország érdekeit képviseli. Cserébe jelképes összegért bérbe vehette a szigetet, 1923-ban pedig a lausanne-i szerződésben hivatalosan is gyarmattá nyilvánította. A brit gyarmati uralom 1960-ig tartott. A sziget fővárosában, Nikóziában ma is áll az egykori angol kaszárnya, amelyet jellegzetes építészeti stílusáról könnyű felismerni. Ciprus minden jelentős városa tengerparton helyezkedik el. Kivétel Nikózia, amely 2 hegyvonulat között elhelyezkedő messzaóriai síkság közepén helyezkedik el, és amelyet a görögök Lefkóziának, a törökök pedig Lefkosának neveznek. Nikózia tehát a külföldiek számára fenntartott név. Ez is mutatja a ciprusiak vendégszeretetét. Nikózia a 10. század óta a sziget fővárosa. Nevezetessége a velenceiek által épített kör alakú városfal, amelyet 11 olasz bástya és 3 kapu díszített. A kapuk egykor híres velencei családok nevét viselték, manapság a kivezető utak szerint Pafoszi, Famagusztai és Kiréniai kapunak nevezik. A velenceiek szerint a vár bevehetetlen volt, mégis elfoglalták mind a törökök, majd tőlük az angolok. Igaz, az utóbbiak már szinte katonai parádéval vonultak be. Mára a szép városfalat a forgalom növekedése miatt 6 helyen áttörték, a látogatót azonban így is lenyűgözik az ódonfalak, amelyek a város legnagyobb látványosságának számítanak. A várfalakat, akárcsak a Famagusztai Otello várét, nagy vizesárkok határolták, amelyek vizét a múlt században a malária járványok miatt lecsapoltak. Ettől kétségtelenül megszűntek a szúnyogok által terjesztett betegségek, a városok azonban szegényebbek lettek egy látványossággal. Ma a hatalmas sáncokban gyerekek játszanak, szerelmes párok andalognak. Ennyit a sziget történetéről vázlatosan, egy évszázadnak egy mondatot szentelve. Ma Ciprus szintén 2 ország között őrlődik. Nyilvánvaló a sziget északi megszállásával elkerülte a Görögországhoz való csatolást, és a kedvező adózási viszonyok révén a déli országrész párját ritkító fejlődésen ment keresztül. Az Európai Unióhoz való csatlakozás azonban újra fontossá tette a megegyezést.
Törökország azonban, de még inkább a Ciprusi Török Köztársaság politikai ereje nehezen enged, mert érdekeivel az egyesülés ellentétes. Nyilvánvaló, hogy az egyesülő szigeten a 3-szor több görög jelentős politikai erőfölényre tenne szert. Nem hagyható figyelmen kívül, hogy az időközben meggazdagodott dél hatalmas gazdasági potenciálja folytán megvásárolná a szegény északot. Törökország mindig föderációt akart, vagyis 2 teljesen egyenrangú és szinte teljesen független országrészt, amelynek politikai irányítását a 2 közösség vezetője felváltva látná el. Törökország az egyesülés kapcsán gyakran hivatkozik az 1960-as egyezményre, amely kimondja, hogy Ciprus csak olyan politikai szövetséghez csatlakozhat, amelynek mindkét aláíró ország a tagja. Törökország azonban nem tagja az Európai Uniónak, és bár elvben alkalmasnak találják a felvételre, valójában nincs reális esély a bekerülésre. Görögország viszont azzal fenyegetőzik, hogy megvétózza az egykori keleti blokk országainak a csatlakozását, így a miénket is, ha Ciprus nem kerülhet be első körben az unióra várók közé. Ugyancsak nehezíti a helyzetet, hogy bár mindkét ország tagja a NATO-nak, oly mérvű az ellenszenv egymás ellen, hogy még 1996 nyarán is kis híján háborúba keveredtek egymással egy Törökország partjainál levő lakatlan sziget hovatartozását illetően. Jellemző, hogy északon az ortodox templomok zöme épp úgy a politikai viszály áldozatává vált, mint délen a mecseteké. Most üresen tátonganak, nem egy az enyészet martaléka lesz, ha rövid időn belül nem enyhül a feszültség. A feszültség nem kímélte a Kárpász-félsziget csúcsán lévő Szent András monostort, amely az ortodoxok híres búcsújáró helye volt. A ciprusi Lourdesnak is hívták, ahol az év minden napján tömegével jelentek meg a zarándokok. A fogadásukra szolgáló szobák százai most üresen tátonganak, a templomba is csak ritkán téved be keresztény hívő. Az ember azonban nem csak a múlt emlékei miatt utazik, elsősorban napjaink csodáira kíváncsi. Nos, Észak-Ciprus igen sok kellemes meglepetéssel szolgál az odalátogató számára. A sziget minden részén találkozhat olyan szállodákkal, amelyek a kényes európai ízlésnek is megfelelnek. A rendszeresen locsolt parkok, a tisztán tartott föveny, a kristálytiszta langyos tenger a benne úszkáló lustahalakkal Ciprus azon aranykorát idézi, amikor a sziget a történelem gazdagjainak az ókortól napjainkig a szanatóriuma volt. Érdekes, hogy Észak-Cipruson szigetvolta ellenére viszonylag kevés a hal, legalábbis a piacokon és az éttermekben sem találkozhatunk akkora választékkal, mint hasonló adottságú szigetországokban. Annál több azonban a zöldség, a gyümölcs és az európai ember számára olykor émeítően édes cukrász csemege. A piaci árusok standjain, mint hosszú pásztorbotok vagy kolbászok lógnak azok a különleges édességek, amik szőlőléből, lisztből, dióból és mandulából készülnek. Ugyancsak különleges finomság a helyi fagylalt, amely mézzel készül és emiatt úgy nyúlik, mint a rágógumi. Nem is lehet nyalogatni, inkább harapni kell. Rugalmasságát kihasználva a fagylaltos külön attrakció kíséretében szolgálja ki a vevőit, soha nem unva meg a mókázást. A ciprusi fagylalt íze fenséges. A törökök lakta városok tartozékai a magvakat és gyümölcsöket, zöldségeket lapos platójú kocsiról kínáló nagyhangú árusok. A magvak között ott a földi mogyoró, a pisztácia, míg a gyümölcsök között a friss füge, a datolya, a narancs, a mandarin és az alma. Elmának nevezik a szigeten igen gyakori, az utak mentén 2-3 méter magasra is megnövő kaktusz gyümölcsét, amelynek szórós burkát felvágva a belét fogyasztják. Mindezen túl azonban Ciprus leginkább az olajfák szigete. A szigetnek a magas hegyeken kívül alig van olyan pontja, ahonnan körbenézve ne fedeznénk fel néhány olajfát. Ezüst-zöld lombjukkal a legszárazabb időkben is üde színfoltot jelentenek.
Gyümölcse a legfontosabb élelmiszere volt a ciprusiaknak. Fontosságát mutatja, hogy valamikor régen a szigetet megszálló hódítók bosszúból kivágták az olajfákat, soha nem látott gazdasági válságot okozva ezzel. A szigeten lehulló csapadék olyan egyenetlenül jelentkezik, hogy a nyár végére szinte teljesen kiég a növényzet. Az olajfákon, valamint az eukaliptuszokon kívül zöldet nem is látni. Ebben a sivatagban mégis legelésző kecskéket, birkákat és szamarakat látni. Talány, hogy a tikkasztó hőségben mit találhatnak a puszta földön. A turisták persze jönnek, északra is egyre többen. Bár sokkal kevesebb vendéghely várja őket, de egy viszonylag érintetlen világot fedezhetnek fel. A sziget meghódítja az odalátogatót, ahogyan a régi, szigetet bekebelező birodalmakat is. A legtöbb hódító nép hátrahagyott valamit. A görögök szentélyeket, a rómaiak fórumokat, a bizánciak kolostorokat, a frankok a katedrálisokat, a velenceiek erődöket, a törökök dzsámikat, és mind-mind meg annyi legendát.